Köszöntöm Önöket! Azzal kell kezdenem, hogy ugye az volt a Trianon, ami volt, de én ugye ennek a haszonélvezője vagyok. Azért vagyok itt, hogy erről beszéljek, azért hívtak meg. Ugye mondta Réka, hogy Erdélyben az identitás és egyáltalán az, hogy ki kicsoda és ki micsoda, kihagyta azt, hogy a románok, ezt mi magyarok gyakran el szoktuk követni. Megnyugtatom Önöket, semmi baj nincsen, az én egyik dédapám román juhász volt. Ő nem lóháton jött Erdélybe, meg a Kárpát-medencébe, valószínűleg már ő se tudott románul, de megvannak az anyakönyvi kivonatok, úgyhogy... mikor egyszer még ennyire Nyugat-Európában voltam, akkor egy párizsi könyvkiállításon, párizsi könyvvásáron voltam, akkor sajnos Magyarország nem szokta reprezentálni magát, de Románia igen, románoknál én voltam a kisebbségi, és arról beszélgettünk, hogy Europe et latinité, Európa és a latinitás, és akkor, mint én ugye magyar nyelven beszélő, franciául úgy, ahogy megszólaló ember, elmondtam, hogy az egyik nagyapám magyar juhász volt, a másik nagyapám román juhász volt, én magyar író vagyok, Romániában élek, a könyveim Budapesten jelennek meg, és itt Önöknek Párizsban arról beszélek, hogy miért fontos Európában a latin nyelv. Franciaországban akkor egy közvita borzolta a kedélyeket, éppen a latin nyelv középiskolai oktatásból való kivételét vitték keresztül, mondván, hogy ez már úgyse fontos, még senkinek se kell. Erre meséltem el az anekdotát, hogy egy magyar orvos, aki Brazíliában élt, meg Amerikában, Lénárd Sándornak hívták, az 50-es években lefordította latinra a Micimackó című regényt, és Amerikában az amerikaiak, azt hiszem New Yorkban adták ide, lehet, hogy nem, elkezdtek pánikszerűen latinul tanulni, azt is hittem mindenki, hogy a latin nyelv holtnyelvből élő nyelvé fog előlépni, sajnos nem így történt, ezek csak a Micimackó rajongói voltak, de nagyon sokan, tehát óriási népszerűsége volt, azóta már a Harry Pottert is lefordították latinra, csak azt nem tudjuk, hogy Julius Cézár mit értene belőle, de haladunk előre tulajdonképpen. Nos, miután Párizsban megtartottam ezt a kis francia nyelvű anekdota előadást, akkor azt kérdezte az egyik román író, hogy mi az a Micimackó. Románoknak ugyanis kimaradt, tehát nem lett egy akkora ikonikus könyv, mint a magyar kultúrában, nem volt egy Karinti Frigyisük és egy Mici néniük, aki ezt a kultúra számára iktassa. Igen, és itt tartunk, ugye a Micimackó a magyar kultúrában egy akkora fontos regény lett legalábbis a 20. században, hogy egyáltalán tudjuk, mindannyian olvastuk, én elég későn olvastam, szerencsére már felnőtt voltam, de mindenkinek van egy ilyen fontos regénye, a Kőszívő ember fiai, az Egri csillagok, a Tom Sawyer kalandjai, a Pál utcai fiúk, nem tudom, most lehetne bármiről beszélni, van sok ilyen a magyar regény van, akik ugye olvasták, akik együtt olvasták, valamiért összetartoznak, ez egy élmény. Közös olvasmány élmény, az összetartozási élmény. Itt kezdődik tulajdonképpen az a fajta regényelméleti bevezető, hogy mi tulajdonképpen a regény. Ugye azt a fellengzős címet adtam ennek az előadásnak, hogy hogyan írjunk regényt Trianonról. Most nem fogom elárulni, én már megírtam, majd Önök is ezt saját háztartásban kísérletezzék ki. Ne maradjanak túl sokat Trianonról szóló történelmi munkák társaságában, mert depressziót okoz. Elmondom majd, hogy miért. Mi a regény? A regény az eposszal ellentétben, vagy a mitosszal, vagy a szentírásokkal ellentétben olyan könyv, olyan történet, amit emberek mesélnek embereknek, emberekről. Az emberi létezés drámája fogja keretbe tulajdonképpen, az ember egyedül marad a világegyetemben, a létezésben, a halál perspektívájában, győzelmek is szoktak ott lenni, de azért ugye mindenki meg fog halni, mindenki valahonnan elkezdi az életét és valahol befejezi, és bár megjelennek hiedelemlények, istenek és szellemek és nimfák és prostituáltak és hasonlók, de tulajdonképpen az ember magára van hagyva, egyedül van a világban,
És a küzdelem szintere, a hely, ahol az élet, és ahol az élet drámája lezajlik, az tulajdonképpen az ember által kreált világ, a társadalom, a vasút, a család, a város, a vár, bár ugye Robinson és a Jack London figurái és különböző emberek ugye elmennek a hegyekbe, meg az őserdőbe, és a Moby Dick az óceánra vadászni, de tulajdonképpen a küzdelem, a küszködés, az emberi társadalomban, az emberi viszonyok között történik nagyon sokszor a pszichében, a tudatban, a tudattalamban. Körülbelül ez a regény. Nagyon érdekes, hogy Szerbantal is, Hamvas Béla is, Lukács György is, Ortega y Gasset is írt egy ilyen regényelméleti bevezetőt. Én most ezt vettem alapul, nem akartam semmilyen komolyabb posztmodern elméletbe belemenni, ahol nagyon sokszor a nyelv lesz a regény témája, az, hogy hogyan beszélünk, miért mondjuk azt, miért nem mondjuk azt, és hogy tulajdonképpen nagyon sok írónak az az alapélménye, hogy ő beszél, én beszélek. Ez az egyes számú első személyben történő beszédnek egy nagyon fontos eleme, hogy ezt én mondom, mintha a próféta lennék, mintha a Szentlélek lennék, stb. A regény. Körülbelül ennyit a regényről. Még ugye Don Quixote-t, ha olvasták, emlékeznek arra, mit csinál Don Quixote előzőleg. Hülye regényeket olvas, mondja a pap, és utána felcicomázza magát, hogy ő, mint Ariosto, elindul, és akkor megtalálja a szíve hölgyét, legyőzi a különböző ellenségeket, mindig orba verik, és azt mondja a papot valahol hogy hát ezeket a regényeket el kellett volna égetni, mert akkor ezt az egész problémát megúsztuk volna, mondja. Ugye ez a nagy gond ezen a ugye Don Quixote az első olyan figura, aki nem azért indul el csatába harcolni, mert jön a török, mert megszólít a próféta, vagy az őseim szerint, nem. Ő regényeket olvas, lovagregényeket olvas, és ő is olyan lovag akar lenni, aki nem akart indián lenni, vagy Baradlai Richárd, az menjen most haza. Fanni hagyományai nem akar senki se lenni, az is egy nagyon fontos regény, különben a Werther szenvedése, nem akarunk Wertherrel szenvedni, pedig nagyon sokan szenvedtek, volt is belőle egészen komoly öngyilkossági hullám, ugyanis mit csinál a regényíró? Mit csinál minden művész tulajdonképpen, a színészeket is beleértve? Hatást kelt. Nem lövöldözünk itt, mesélünk a lövöldözésről, és ha jól sikerül ezt mesélni, akkor önök elhiszik, hogy én valóban egy nagy lövöldözős regényből és lövöldözős filmből jöttem, és mindaz, amit mondok, az igaz, és az úgy van. Ha még emlékeznek a Baradlai Ödön Oroszországból hazatérésére, amikor a farkasokkal harcolnak és bukfenceznek a jégen, és egyáltalán minden, aki tud valamit a farkasokról, pontosan tudja, hogy ilyen farkasok sehol a világon nincsenek, még Jack Londonnál sem, bár ott azért fölbukkannak, de mit tud Jókai ezt az egész nagy farkasos történetet? Elhiteti velünk, elhisszük és izgulunk, a filmben is gyönyörűen megcsinálták, aki látta a filmet, nem olvasta a könyvet, emlékszik rá. Mi az érdekes ebben a Baradlai Ödön a Magyarországra való hazatérésében, hogy amikor nemzetes írónk Vasalbert farkasokat a Kelemen-havasokban elmeséli, aki egy vadászember volt, és azt mondja az ember, aki ott lakik, én magam is, hogy mester, ezeket a farkasokat honnan a túróból szedted? Milyen farkasok nincsenek. Tehát ha a Brémet elolvassuk, hanem senki azt mondja, ilyen farkasok nincsenek. De honnan szedte Vasalbert ezeket a farkasokat? Jókai Mortól, kérem szépen, ezek irodalmi farkasok, gyönyörűen csinálja. Amikor a magyar történelemről beszél, akkor sem az ember fogja a fejét, hogy hú, többet kellett volna olvasni ebből, mert nem megy minden. Trianon, történelem. Ugye ezért írunk regényt. Most magamról kezdek el beszélni, az a legkönnyebb. Otthon vagyok ebben. Ugye én nem emlékszem arra, hogy az én családomban bárki Trianonról beszélt volna, olyan 90-es évek elején voltam egyetemista, akkor kezdett mondjuk Magyarországon kicsit, de magyar tévén nőttem fel, tehát azért mondom, a Kádár rendszerben nem beszéltünk Trianonról. Odáig ment az egész dolog, hogy amikor a 60-as években Horthy Miklós titkos iratait megtalálták a magyar történészek, hogy szovjetek visszaszólni, ott egy láda, ott ugye egész sok olyan anyag van, amiben említődik Trianon, és azt hiszem az 1972-es kiadásban
az akkori szerkesztők Trianon problémát teljesen kicenzurázták abban a könyvben. Tehát, hogy ez annyira, nem mondom, hogy a tabu, na most, hogy Romániában erről mit lehetett mondani a kommunizmus alatt, arról itt volt egy kicsi szó, majd még erre is visszatérek. Jó, 90-es években csapból is elkezd folyni Trianon. Egyszer a lányom 5 éves volt, vagy 6, vagy első osztályos, azt kérdezte tőlem, hogy apa, mi magyarok vagyunk, miért élünk Romániában? Mondtam, kicsünk, ugye, ott egy háború, ott vitéző harcoltunk, de végülis a vesztes oldalra kerültünk. A románok is vitéző harcoltak, nem annyira, mint mi, meg nem velünk, de mindegy, ők is a vesztes oldal, ők is a győztes oldalra kerültek. Amikor itt elbótolták ezt az egész izét, akkor így lett, amúgy lett, stb. És akkor ezt, ugye, ahogy egy 6-7 éves gyereknek az ember ezt elmagyarázza, a lányom megnyugodott, én nem. Következő kérdése az volt a gyereknek, lehet, hogy aznap, lehet, hogy 10 perc múlva, hogy hát jó, apa, de mi nem csináltunk valamit? Ugye? Itt a metafizikai kérdés, hogy ugye az, amit a történészek nem szeretnek föltenni, hogy mi lett volna, ha, és miért nem megyünk vissza oda, hogy ugye visszapörgetjük az időt. A regény problémája különben ez is, hogy szót szó után, mondat után, történet után tudunk mondani, úgy pereg le a történelem, úgy pereg le az életünk, úgy pergünk le magunk is, mint a homokóra, mint a vízóra, mint az idő, mint a számsor, és nem tudunk visszamenni. Az íróknak és a költőknek, a drámaíróknak is ugye van az a sajátos lehetőségük, hogy mivel ők illúziót keltenek, ők vissza tudnak menni, vissza tudnak minket vinni, el tudunk oda menni, hogy mi lett volna Mohácsnál a zápolya, ugye megjelenik a Deus Ex Machina, Zrínyiket mondom, amit intézem, hogy te zápolya, lóra, menjél oda, ne hülyéskedjél, hát elveszik az egész ország. Tehát ugye regényben ezt meg lehet csinálni, ha majd a Mohács évfordulót ünnepeljük, vagy gyászoljuk, akkor majd egy Horváth Viktor nevű írót tessék meghívni, aki megírta a mohácsi csatát, a Mohács melletti csatát és a Mohács melletti több csatát, ő ennek a szakértője, hogy hogyan lehet visszamenni az időbe, és hogy miért vesztettük el a mohácsi csatát. Én már nem tudok oda, de Trianonnál maradtunk, ugye azt kérdezte a lányom, hogy hát mi nem csináltunk valamit. Hát ez egy érdekes kérdés volt. Itt ezt most, de majd fogom folytatni. A másik ilyen történetem volt, ugye nekem, mint írónak történeteim vannak, a történelem is izgat, meg ebből el lehet olvasni mindent. Lassan most már a magyar történészek, nem csak a magyar történészek feltártak mindent arról, amit az első világháborúról tudunk, bár állítólag amerikai archívumokban még több milliárd oldalnyi titkos dokumentum van, de lehet, hogy ez Johnnak a sapka mérete, vagy a puskaszáma, vagy nem tudjuk, hogy mi az, de valószínű, hogy sok érdekes előkerülhet még a történeti levéltárakból, de hogy feje tetejére áll mindaz, amit a történészek tudnak Trianonról, meg az első világháborúról, az már kevéssé valószínű. A családi történet, a nagyapámnak egy valamilyen barátja, vagy nem tudom, ismerem, valami távoli rokon, de mi nem örököltünk utána semmit. 1944-ben, amikor a front átvonult, akkor valahol a mai Magyarország területén dolgozott, nem tudom pontosan, hogy munkaszolgálatos volt, vagy napszámos, vagy szökevén, vagy valami dolgoztak, és egy bombázáskor a ház falából, ahol ők ott romokat takaríthattak el, aranyrudak kerültek elő. Sok. Nagy darabok. És hát akik ott voltak, elosztották, és ez a bácsi hazajött, bár akkor még ugye nem tudta 44 őszén, 44 telén, Budapest ostroma körül akkor vagyunk, hazajött ugye a későbbi Romániába, Gyula melletti faluba, és a történet szerint a család abból az aranyból volt gazdag az elkövetkezendő 50 éven, vagy talán mai napig. Azért mondom, mi nem voltunk annyira közeli rokonok, tehát hogy nem örököltünk semmit. És kérdeztem a bácsit, vagy a leszármazottakat, hogy, és a román titkosszolgálat, mert ők ugye nem csak a magyarok elnyomásában és az amerikaiak elleni sikeres harcban jeleskedtek, hanem azért ezek az anyagi javak iránt sem voltak teljesen érzéketlenek, és mondta a bácsi, hogy annyi arany volt, hogy mindenkinek jutott.
még egy specialistát is szereztek, egy saját specialistát, aki az aranynak azt a kicsi jelét minden ékszerre, ugye a kommunista rendszerben Romániában, nem tudom Magyarországon hogy volt, jegygyűrűt is csak a KISZ központi bizottság felügyelő rendszerének a nem tudom milyen tudott kiutalni, tehát nem lehetett az, hogy bemegyek és akkor veszek néhány gyémántot, mint Amsterdamban, szóval ez nem olyan volt. Na mindegy. És akkor ugye gondoltam, hogy ezt a történetet megírom, hogy ugye az első világháborúban az én felmenőim csinálnak valami érdekes dolgot Budapesten, mert ott ugye mindig érdekes, hazajönnek Erdélybe, második világháború, és hát kommunizmus. És akkor ugye ezt így el is kezdtem gondolkozni ezen, kiderült, hogy nem értek a második háborúhoz, nem értek az első, semmit nem tudok magyar történet, vagy annyit tudok, amennyit úgy sikerült összeszedegetni. És akkor ugye jött a Bereményi Géza, csinált egy filmet, az a cím, hogy Eldorado. És mondtam, hogy lelő. Tehát, hogy most vége. Ennek a történetnek vége van. Tehát én most ezzel, hogy aranyrudak és összeszed, nincs mit kezdeni, ugye elvitték a sztorit. Még ez csak egy ilyen mellékszál, hogy annak idején, ugye úgy jártam én is majdnem, mint egy lippai történelem tanár, aki a 30-as években román fasiszta mozgalomnak volt a tagja, beperelte Thomas Mannt azzal, hogy a József és testvéreit tőle lopta el az ötletet, és akkor Thomas Mann már emigrált, ugye, és azt kérte a temesvári bíróság, hogy a beperlet, hogy azért utasította el a temesvári bíróság a keresetet, mert az indítványozó, vagy azt hiszem a felperes, vagy hogy nevezik ezt magyarul, igen, nem tudta megadni Thomas Mann újabb lakcímét. És adakta került a dolog. Na, szóval nem akartam ezt csinálni Bereményi Gézával, megúszta, jól van. A regény, amit azután megírtam, nem is Trianonról, de hasonló témáról, ebben sajnos, hogy az lenni szokott, az aranyrudak és ez a kincs, amit ugye Budapestről mentenek át Erdélybe, ez fogyatkozik, és a végén egy muzeális értékű, de tulajdonképpen eladhatatlan és beválthatatlan ásványgyűjteményé alakul át. Sajnos ez az idő, így dolgozik ellenünk az idő, így alakítja át mindazokat a dolgokat, amelyekről szívesen beszélnénk, és olyan sokat tudunk, és amelyben az igazságunkat és a szívünket megtalálnánk. Na de mivel ugye a lányomnak ezt a föltett kérdését meg kellett válaszolnom, hogy mi nem csináltunk semmit. Ezt én úgy fogalmaztam át egy kicsit irodalmilag, hogy ugye a későbbi emlékezetpolitikai, vagy akkor még nem így nevezték, de ma már így nevezik, nem sikerült szó. Mindegy, amikor meséltük azt, hogy mi is történt velünk magyarokkal, akkor mindig elmondtuk, hogy az Antant, a franciák, Clemenceaunak a mennye, a zsidók, a szabadkőművesek, a románok, az oroszok, mindenki úgy viselkedett, ahogy. És a nagy kérdés az volt, hogy hát mi magyarok mit csináltunk azért, hogy ez ne így legyen. Ez egy fogas kérdés, leül az ember, elolvassa, akkor elkezd vakarozni, ugyanis nem fogom elmesélni ezt az egész történetet, de abban a pillanatban, amikor a 20-as évek elején, vagy már 1919-ben a magyar közbeszédben, és a magyar sajtóban, és a magyar megszólaló emberek szájából fölmerült az a kérdés, hogy ki a hibás ezért a dologról. Már ennek a kérdésnek a felvetése, ki a hibás, implicite benne van az, hogy én nem. Ti. Mi nem. Ti. És ugye nem az a kérdés, hogy Károlyi Mihály egy tehetséges államférfi volt se. Ez egy balfácán volt. Hogy Linder Béla milyen hadügyminiszter volt. Olyan én is lehetnék. Hogy Kun Béla kolozsvári munkásbiztosító, pénztár elnök és újságíró milyen kvalitású bolsevik vezető volt.
hogy Rákosi Mátyás valóban tudott angolul, de hát az emlékiratai fantasztikusan rosszul összerakott dolgok, hanem az a probléma, hogy az első világháborút nem ezek az urak és elvtársak vesztették el. Az első világháborúról tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy elveszett. Az első világháborúban Ausztria-Magyarország szállt be. Tisza István igaz, hogy azt mondta, hogy hát ezzel most nem kéne még, meg nem jó az időzítés, meg a hadsereg sincs kész, az ország sincs kész, a légierő, a flotta sincs, semmi nincs még kész, de amikor megvolt a hadüzenet, akkor ugye beszállt Magyarország, és Tisza István utolsó pillanatig képviselte ezt a dolgot. Ő egy 19. századi korrektúri ember volt, egy nagy tehetségű politikus, bonyolult személyiség, nem ilyen egyszerű ez az egész, de abban a pillanatban, amikor azt mondták, hogy háború van, előre megyünk, akkor ő utolsó emberig és utolsó pillanatig kitartott, körülbelül erre volt ő nevelve, és ezt jól is gondolta. Egy baj van. Tisza Istvánnak nem 1917-ben kellett volna lemondani, akkor. Most én ugye úgy beszélek, mint aki vissza tud menni az időbe, és tudnék súgni, hogy Pista, mondd le, most mondja, ne jövő héten, ne 3 év múlva. De ugye, mert a történészek rendszerint frász kapnak attól, ha föltesszük azt a kérdést, hogy mi lett volna, ha. Én író vagyok, én nem értek hozzá, én nem kapok ettől frászt, én pontosan azt mondom, hogy most mit csinálnék, és ezt még én se tudom megírni. És ugye 14-ben mindenki tudja, hogy egy nagyon gyors, rövid lejáratú háború lesz, azt mondja a második filmes, hogy mire a levelek lehullnak, itthon lesznek, aztán jön a karácsony, aztán jövőre, és aztán tudjuk, hogy a háború eltart. Állítólag a délszláv háború is tulajdonképpen az első világháború folytatása volt. És lehet, hogy nem is a befejezése. Ez is ugye egy ilyen írói poén. Szerintem az első világháború legalábbis Magyarországot és Ausztria-Magyarországot nagyon súlyosan érintő problémája az volt, amikor 1916. augusztus 27-én a románok megtámadják Erdélyt. Nekem szerencsém volt, mert ugye Romániában élek, anyanyelvi szinten beszélem a románt, azt hiszem írni nem tudok románul, de ugye elég sok mindent olvastam, és amikor elkezdtem ezt az egész Trianon hülyeséget fölgöngyölíteni, akkor leültem egy csomó román, hogy hallám, mit mondanak erről a románok. Őket a magyar közgondolkodásban negligálni szoktuk, addig is negligálták, olyan módon, hogy például 1910-ben Tisza István elment Bukarestbe, hogy a román királya meg azokat tárgyaljon, mert tudta, hogy azért elég sok román van Erdélyben, Romániának területi igényei vannak, külkapcsolatai vannak, francia kapcsolat, stb. Tehát, hogy Románia egy veszélyes ország, akkor mindenki hazaárulózni kezdte Tiszát, Ady Endre is, hogy románokkal tárgyalunk meg egyáltalán. Tisza tudta, hogy Románia egy veszélyes ország, Románia egy problémás ország, Románia úgymond a szövetségesünk, de hát annyira megbízható, mint mindig, mint azelőtt is, és hát ugye nem lett ebből semmi. Amikor ugye Románia nagyon gyorsan átáll az addig is emleges Románia, átáll az Antant oldalára, és ott néhány nap alatt egy ilyen félmilliós hadsereget, különben heteken át vonultatnak fel el a Kárpátokra, magyar hírszerzés erről elég pontos információkkal bír, számottevő magyar csapatok Erdélyben nem állomásoznak, románok bejönnek, és ők azt hiszik, na itt kell megállni. A román hadvezetés azt gondolta, hogy 3 hét alatt elérik Kolozsvárt, 4 hét múlva Nagyvárad térségén kijutnak Magyarországra, és ott beássák magukat, úgyis jön a tél, és olyan milyen jó védelmi pozíció, ugye ez a Nagybánya, Szilágyság, Nagyvárad, Csúcsa, Arad, ugye, és akkor ott akár Belényes azon a vonalon beássák magukat, és milyen jó lesz. Megindul a nagy Antant offenzíva nyugaton, a franciák lerohanják a németeket, és a román lakosság, aki eddig mélységes osztrák-magyar és magyar elnyomásban él, föllázad, egy emberként föllázad, és átáll, és tulajdonképpen ez egy ilyen sétagalop lesz az egész. A valóság ugye, vannak ilyen vezérkarok, az osztrák-magyar is ilyen volt 1914-ben, akik a legoptimistább forgatókönyvvel indulnak, aztán a legsötétebb forgatókönyv lép életbe.
A román hadsereg, amely valóban tett egy ilyen félmilliós létszámmal, 4 fajta puskával, 1 fajta rossz Krupp ágyúval volt felszerelve, logisztikailag, hadvezetés, taktika minden szempontból egy ilyen operett hadsereg volt. Átkelt a Kárpátokon, de ugye ez 3 hét alatt nem érték el Kolozsvát, 3 hét alatt éppen csak Brassót és Nagyszeben határát érték el, és különböző Székelyföldet, és ott megálltak tanácstalanul, hogy tulajdonképpen mit is kellene most csinálni. Ugyanis a Balkánon levő német hadsereg Mackensen tábornok vezetésével hátba kapta őket, és nem akarom ezt a hadjáratot hosszan bonyolítani, de december 6-án Mackensen tábornok bevonul Bukarestbe, Románia tulajdonképpen a mai Moldova északi felében emigráns kormány, a román aranykincset és mindazt, ami Romániában fontos volt, George Enescu hegedűművész összes partitúráját is elszállították Oroszországba, a Péter Pál elődbe, a kincs nagy része ma is ott van, az Enescu partitúráit francia közbenjárással az oroszok visszaadták. Ez volt a 16-os román offenzíva, de van itt 2 nagy probléma. A magyar hadvezetés, az osztrák-magyar hadvezetés elrendeli a megtámadott megyék, vagy fenyegetett megyék teljes kiürítését, nem csak a közigazgatás és az adminisztráció vonul el, hanem a lakosság egy jelentős része. Ők ugye 90%-ban földműves emberek, akik szekerekre pakolnak és elhajtják az állataikat, és elindulnak belső Erdélybe. A lakosság egy része, a menekültek egy része kijut az Alföldre. Közben ugye osztrák-magyar és főleg német csapatok a október közepére, október végére Erdély területéről a románokat teljesen visszaszorítják, a déli Kárpátok vonalán teljesen elfoglalnak mindent, a keleti Kárpátokban viszont a román hadsereg nagyjából a történelmi országhatár mentén beássa magát. Egy óriási probléma lesz. Ez az egyik dolog, hogy ugye Erdélyben egy hihetetlen menekült hullám lesz, akkor lesz először az, hogy belső Erdélyben és Magyarországon, az Alföldön egy olyan vélemény alakul ki a székelyekről, hogy hú, itt valami baj van, magyarok ugyan, de nem olyanok, mint mi. A magyar kormány később egészen sok pénzt költ arra, hogy a székelyek visszatelepedjenek, sajnos ezekből a pénzekből elég kevés jut el a székelyekhez, volt ilyen korszak, az akkor először van így, azóta már többször. És mi történik még, amikor a menekült hullámok elindulnak a székely falvakból, első kézből nem a beérkező román csapatok kezdenek el fosztogatni, hanem a helyben maradók. Hihetetlen, nagyon komoly és nagyon kemény szociális konfliktusok forrása lesz ez Erdélyben, főleg a Székelyföldön, nem mintha nem volna éppen elég. A másik súlyos következmény ennek a történetnek az, hogy minden antant megfigyelő rájött arra, hogy az osztrák-magyar monarchia hadserege és államszervezete elérte azt a maximális teljesítő képességet, amin túl egyedül a saját területét és a saját stratégiai céljait nem tudja megvédeni, és a saját stratégiai céljait már nem tudja elérni. Egyfajta német függőségbe kerül az osztrák-magyar hadvezetés, olyannyira, hogy 1916-ban az erdélyi nagysármási földgáz kitermelés jogát a Deutsche Bank veszi át, és 2006-ban mondjuk megjelent az EON. 1916-ban vagyunk, viszont akkor ugye sikerül a románokat visszaszorítani, Romániát dobozolják, és minden úgy tűnik, hogy meg van oldva. Központi hatalmak meg fogják nyerni a háborút. Nem így történik, Amerika belép a háborúba, stb. Renget nem akarom az első világháborút, és nagyon hosszú. Mi történik 1918-ban? Amikor a bulgár front összedől, Károlyi Mihály éppen szarvasvadászaton van, Ugron Gábor megviszi neki a hírt, feljönnek Budapestre, őszi rózsás forradalom, stb.
padovai béke, mint itt ugye erről szó volt, és a magyar hadsereg elindul haza. Nem akkor indul el, amikor Linder Béla azt mondja, nem akarok katonát lenni, hamarabb. Azon az észak-keleti hegyvonulaton, Csíkszeredától vagy az Ojtozi szorostól egész Máramarosig, ahol a románok beásták magukat, a magyar haderő visszavonul, nagyrészt szervezetlenül és fejetlenül, és az összes fegyverzetét hátrahagyja. 1918. novemberében a román csapatok észlelvén, hogy a magyarok elmentek, elindulnak, felszedik a fegyvereket, és bevonulnak. November 16-án elérik Marosvásárt, és folyamatosan jönnek. Ugye demarkációs vonalak vannak, vígszjegyzékek vannak, belgrádi béke van, a románok nyomulnak befelé előre. Akik nem hallanak és nem látnak semmit. Megállíthatatlanul. Miért tudnak itt bejönni? Hát nincs senki, aki szembeálljon velük. Egyszerűen Magyarország, vagy az osztrák-magyar monarchia összeomlott, és ugye itt a nagy baj. Itt a probléma, bejönnek a románok, december 24-én Kolozsváron vannak, és egyetlen puskalövés nélkül elfoglalják Kolozsvárt. Nem vonulnak ki a cselédlányok serpenyőkkel és botokkal, mint a D'Artagnanos filmekben. Nem az van. Nem az van, mint a belga takácsok, meg a hollandok, és a hollandok a második, a belga takácsok az első világ. Olyan komoly partizán háborút vívnak a németek, megszállók, nem, nincsen, nem, bocsánat. Mi ugyan, Petőfi szerint utolsó emberig harcolunk, de most éppenséggel 1918 van, most pont nem harcolunk utolsó emberig. Igaz ugyan, hogy december folyamán Kratochwil Károly, ezredes akkor azt hiszem, Székely hadosztályt állít talpra, akik Nagybányától Aradig tulajdonképpen egy ilyen azon a frontvonalon 8000 ember tud mozgósítani, igazából egyetlen, számos gyönyörű, tehát hadvezetésileg vagy haditechnikai, egyáltalán taktikailag gyönyörű ütközetet vívnak, de valójában ez a hadsereg azzal a fejfejlődő román hadsereggel szemben tulajdonképpen tehetetlen, nem csak azért tehetetlen, mert katonailag, vezetésileg és logisztikailag nincs azon, talán még ott is lett volna, hanem mert ugye Budapesten pontosan az van, ami van, és a budapesti urak és elvtársak nem tudják eldönteni, hogy mit kell csinálni. Bent vannak a románok, átlépnek minden demarkációs vonalat, elfoglalnak minden várost, és ugye még akkor is a román lakosság, a falusiak és a beszterceiek és a határőrök és minden nézik, hogy mi a fene van. Tehát nem volt ösztromán felzúdulás, semmi nem volt, ők nézték, ők még mindig osztrák, magyar alattvalók voltak, a lojalitásuk billegett már azért, de igazából nem. December 1-je, ugye? Mi történik december 1-én? A román ellenzék, maradjunk ennyiben, az egyesülés pártiak, vagy a román autonomisták, vagy akik voltak, Aradon szerettek volna egy nagygyűlést tartani, amelyben a románok jogait és a román nemzeti tanácsot tulajdonképpen. Csak ugye Temesvárt éppen megszállta a szerb hadsereg, és ezek megijedtek, hogy minket is megszállnak a szerbek, mi lesz? És akkor elmentek Gyulafehérvárra, mert oda még járt a vonat. Megint csak egy mítosz, megint csak egy ilyen legenda, hogy abban az időben Mackensen hadsereg tábornoka Szeben környékén állomásozik, teljes fegyverzetben, és hogy a magyar hadvezetésnek, vagy akkor ami hadvezetés volt, az egyetlen fontos kérdés az volt, hogy Mackensen hadseregét hogyan lehet átvinni Magyarországon, és a fegyverzetétől megszabadítani, ne legyenek incidensek, lövöldözések, akkor elég zavaros idők voltak. Mackensen hadsereg át is vonul Magyarországon, Mackensen tábornokot Fóton elfogják, átadják az Antantnak. Arról már keveset beszélünk, hogy a Mackensen hadsereg fegyverzete nagyon gyorsan Lengyelországban köt ki, és a lengyelek harcolnak a szovjetek ellen azzal a fegyverzettel. Mauser puskák vannak, legalább 100 000. Ebben vagyunk. A december 1-i gyűlésen ugye
román Conciliu Dirigent, nem is tudom mi ennek a nemzeti tanács, ugye megírja ezeket a gyönyörű pontokat, hogy mi is lesz az erdélyi magyarok, meg a cigányok, meg a mindenféle, meg a menekültek és a nemzeti kisebbségek sorsa, milyen jó lesz ezzel a dologgal. 2 hét múlva ugye a román király hadserege beérkezik, és ezeket az erdélyi románokat, akik évtizedek óta a maguk politikai ellenállási harcát vívják, félreteszik, és az csak a sors iróniája és tulajdonképpen tragikus része, hogy annak a román kiáltványnak és gyűlési határozatoknak az aláírói az 50-es években a kommunista börtönökben pusztulnak el. Mániú Gyulával az élen most találták meg a Mániú Gyula sírját, ő különben egy nagyon karizmatikus és talpresett román politikus volt, tehát nem kell őket lebecsülni. Ugye a Károlyi kormány katonapolitikus mindenfajta szempontból gyakorlatilag nem érti, hogy miben van. Károly Mihálynak nem az a nagy problémája, hogy áruló volt, meg az amerikai, meg a francia kapcsolatai, meg a rokonsága. Bocsánat. Károly Mihály egy dilettáns volt. Tehát politikai dilettáns. És az ő stábja olyan döntéseket és olyan határozatokat hozott, amelyeket tulajdonképpen azt a káoszt nem, hogy megoldani tudta, hanem egyszerűen mellette volt. Ugye, mit csinált Károly utolsó pillanatban, amikor lemondott, ugye? Átadta, kinek adta át hatalmat? A kommunistáknak. Miért volt? Ott még valaki rajtuk kívül Budapesten nem volt. Volt a magyar emigráns kormány Szegeden, Aradon először, de ők is elmenekültek a szerb hadsereg elől, és a kommunisták átvették a hatalmat. Az igazi lenini doktrína alapján a hatalmat meg kell szerezni mindenáron, és meg kell tartani. Erről különösebben nem akarok beszélni, mert ugye így gyakorlatilag egy magyar polgárháború zajlik, az összes, erről nagyon sokat tudunk. És akkor a román hadsereg, amelyik Kolozsváron van, Csúcsát átlépik, ugye, de egy borzasztó nehéz hegyvidék, úgy tessék elképzelni azt a román hadsereget, hogy bakancsuk nem volt. Nem puskájuk, bakancsuk nem volt. Tehát, hogy mondja, harcértéke annak a román hadseregnek, amelyik elfoglalja Erdélyt, az nulla. Az minimál. Tehát 2 rendes hadosztállyal őket, ahogy ugye Stromfeld Aurél visszafoglalja Kassát tulajdonképpen. Nagyon kicsi haderő, tulajdonképpen a hadi helyzet ez volt. A román hadsereg különben felfejlődik, és a kommunista hatalom nem tud, ugye, ők se tudnak hadsereget kiállítani, és elfoglalják Magyarországot. Ez az egész román hadművelet annyira fontos, hogy a románok 3000 embert vesztenek körülbelül. Isonzónál 2 óra alatt volt ennyi áldozat. Tehát azért mondom, hogy ez egy olyan háború, a román-magyar háború, egy olyan szinten zajlik, hogy valószínűleg, hogyha néhány felhasznált, vagy néhány ütőképes magyar egység van még, vagy ezt valaki használni képes, akkor másként tőlünk lehet Trianuszt tárgyalni. Mert ugye azt mondják a mostani magyar történészek, hogy bármit csináltunk volna, ugyanaz lett volna. Na most ez nonsens. Nem csináltunk semmit, az lett, ami lett. Ha csináltunk volna valamit, legalább azt mondhatnánk, hogy uraim, már mi utolsó emberi harcoltunk. Emlékezetpolitika, mert mi a baj ezzel, ugye? Kratochwil Károly a maga 8000 emberét brilliánsan vezeti. Zsibói csata, Zilai csata, különböző. Debrecen alatt, de Demecsernél márciusban, 19 március leteszik a fegyvert. Stromfeld Aurél szintén ugye visszafoglalja Észak-Magyarországot, szépen megy ez az egész dolog. És ugye a Horthyék Kratochwil Károlyt mennybe menesztik, Stromfeld Aurélt viszont elítélik és lefokozzák, és Stromfeld Aurél ebbe tönkre is megy. Hol Stromfeld is csak annyit mondta, hogy uraim, én a magyar hazát, vagy igen, én egy szociáldemokrata, a nem tudom milyen, a kommunistáknál voltam népbiztos, de én a magyar hazáért harcoltam. Hát a mai Észak-Magyarország azért van Magyarországon, mert
Stromfeld, Aurél, vörös gárdistái visszafoglalták. Most tudsz ezen, amit... Na, itt jön az emlékezetpolitikai kérdés, hogy amikor a románok ugye némi fosztogatás, meg tétovasság után kivonulnak Kelet-Magyarországra, és ott bevonulnak Budapestre, akkor az az első kérdés, hogy ki a hibás ezért. Hát ki a hibás? Hát aki nem tud védekezni. Igen, és onnan azóta tulajdonképpen 100 éve arról beszélünk, hogy egyrészt vagy nem akarunk Trianonról beszélni, vagy ha beszélünk róla, akkor azzal kezdődik a mondat, hogy nem én vagyok a hibás. Holott ezek a szereplők vannak 20-an, mint egy színjáték végén, ugye kimennek, meghajolnak, és azt mondják, hogy uram, én is hoztam rossz döntést. Mindenki hozza. A kollektívum, a közösség, a nemzet, a mi, azt mondja, hogy mi nem, hanem ti. Na itt van a baj. Ez a. Ugye, most én ugye regényíró vagyok, nekem erről sokkal könnyebb beszélni, mint ha nem lennék írók. Van egy nagy probléma ezzel az egészen, mondtam, hogy az öregapám román juhász volt. Azt gondolom, hogy a magyar külpolitika, mióta ilyesmiről beszélhetünk, a Romániát és a románokat alábecsüli. Pontosan semminek tekinti őket. Elmondok erre egy történetet. Mikor 1859-ben a románok, két román fejedelemség, Moldva és Havasalföld egyesül, egy kisebb választási csalással, akkor ugye Európa úgy, ahogy elismeri Romániát, mint országnak. Ez se volt könnyű. 1866-ban a román bojárok, akik nem tudják elosztani egymás közt az országot, hoznak egy Hohenzoller Károly nevű herceget, hogy legyen ő a fejedelem. 1877-ben a románok beszállnak az orosz-török háborúba, Törökországot visszaszorítják a Balkánon, egyrészt a mai határokig. 1881-ben a román királyt a bulgár fronton használt ágyuk vasából, kovácsolt koronával megkoronázzák. 1878-ban a berlini konferencián, ahol az oszmán birodalom és a török birodalom és a Románia viszonyát és az Európa keletének az újrarendezését tárgyalják, a román delegáció kijelenti, hogy Romániának úgy, mint a többi nagyhatalomnak gyarmatokra van a szüksége. Andrássy Gyula foglalkozik ezekkel. Mindenki franciául beszél, elegánsak vagyunk. 1780-as években épül Romániában Bukarest körül egy erődítés gyűrű, ilyen belga mintára, Liés környékén voltak olyan erődítmények, a maga idejében is teljesen használhatatlan volt, de maga Ferenc József látogatja meg, ő akkor a román királlyal, első Sigmaringen Károlyal nagyon jó barátságban van, osztrák, magyar és román kereskedelmi egyezmények vannak, nagyon sok ganz hengermalmot és nagyon sok ganz vízturbinát vásárolnak Romániában. Ezeket a hengermalmokat később a Ceausescu rezsim idején leszerelték és eladták Ausztráliába, a világ valaha készült legjobb hengermalmai voltak. Ez két baráti ország volt. Egy valamit nem vett észre a magyar vagy az osztrák-magyar külpolitika, hogy Romániának területi igényei vannak, hogy Románia megfogalmazta azt, hogy már pedig mindenütt, ahol románok élnek, az Románia. A dáko-román elmélet, hogy mindenütt Dácia volt, mindenütt eljöttek a rómaiak, stb. Most nem akarunk ebbe belemenni. Szerencsé, hogy akkor madridi román diaszpóra nem volt, mert azt is bejelentették volna. Ugye 1910-ben, mint említettem, a magyarok elmennek, vagyis Tisza István több delegáció próbálnak Romániával beszélgetni, és egyezkedni, és egyáltalán késő van. Ugyanis az az 50 év, ami Románia megalakulásában eltelt, egy valamire megtanította a román külpolitikát. És ebben azóta is nagyon következetesek, hogy Oroszország egy rossz szomszéd, és a hátunkban van. Oroszországgal nincs mit kezdeni.
Ott vannak az orosz határok, ahol ők megszabják. A nyugattal kell szövetkezni, akkor főleg Franciaországgal, de bárkivel, aki Nyugat-Európa, az oroszok a hátunkban, Nyugat-Európával szövetkezünk, a magyarok ellen. Ez azóta a román külpolitika, ha csak nincsen megszállva, ezt folyamatosan és következetesen gyakorolja. Ceausescu is ezt gyakorolta. Ez egy nagyon pregnáns vonal. Azért szoktam mindenkinek elmondani, hogy Románia nem költők és regényírók művein épül, hanem politikai döntéseken és politikai alkukon. Románia egy nagy ország, egy veszélyes ország, és nagy katonai, gazdasági és kalandor potenciál van benne. Na most ugye regény. Mindezt, amit elmondtam, nem ennyi van, rengeteg van. Ugye, mi foglalkoztatott engem igazából? Hogy miután a magyar adminisztráció 18-ban elmenekül Kolozsvárról, és bejön a román, van egy interregnum. Szebbenyi kormányzó tanács van, de a román hadsereg az úr, mindent, azt csinálnak, amit akarnak. És ugye ez az a korszak, amikor cenzúra van, katonai megszállás van, telefonvonalak nincsenek, a bukaresti sajtó még, a budapesti sajtó már nem ér el Erdélybe, nem is egyszerű információt gyűjteni arról, hogy mi történt ott. Emberek vannak mindenütt, akkor érti meg az erdélyi magyarság, hogy a román hatósággal és a románokkal tárgyalni lehet, tárgyalni kell, hiszen az erő már nem a mi oldalunkon van. És hát, hogy tulajdonképpen minden, de minden elveszett. Mondok egy példát. Segesváron, ami azért egy 100 város volt, egy román csendőr lejárt bukaresti sorsjegyeket árult a piacon, koronában, úgymond helypénzként szedte. De valaki tudott véletlenül románul, elolvasták, hogy mi az, ezt a csendőrőrmestert följelentették, és azt az úriembert lefokozták. Ilyen is volt. De a szomorú az volt, hogy valójában ez az egész erdélyi magyar lakosság, őrmesterestől és hadnagyostól és írnokostól és jegyzőstől igazából semmilyen tényleges, komoly ellenállást a román megszállásra szemben nem fejtett ki. Nem volt, aki neki megmondja, hogy mit kell csinálni. 14 borszéki csendőr volt 18 novemberében, akik nem kaptak visszavonuló parancsot. Ők utolsó töltényig lőttek. Szerencséjük volt, mert a románoknak nem úgy puskájuk, de bakancsok nem volt. Azért mondom mindig, hogy tulajdonképpen a mi nagy problémánk az, amit az én kislányom mondott, 5 évesen vagy 6 évesen, hogy de hát miért nem csináltunk valamit? És ugye ez a nagy baj, hogy ki nem csinálta. Te, ti, ők, nem, bocsánat, mi nem csináltuk. Mi nem csináltuk. Mi, akik ott. Akinek egy bicskája volt, akinek egy tölténye volt, akinek egy lova, azoknak kell ezekben a helyzetekben, ugye a belga csipkeverőkről már beszéltem, de hát egy 20 év múlva ugye a finnek 26 tankjuk van, és 31 repülőjük. És mit csinálnak a szovjetekkel? Azt. Van hősköltészetük? Nincs. Harcoltak? Harcoltak. Na, itt a baj. Ez az, amiben azt hiszem valahol a magyar önvizsgálatot majd egyszer el kell kezdeni, nem van könnyű. Azt hiszem, hogy aki leül ezzel a Trianon kérdés, ezekkel a részletekkel, rengeteg dolog van még, ugye, tehát itt nem. Szeged lakosság annak idején petícióba fordul a francia hadsereghez, hogy ne szenegáli csapatok szállják meg, mert mégiscsak, ugye, hogy van. Mekkora visítás lenne ma ezért, de hát ez teljesen normális reakció volt.
De ezentán ugye a bevonuló szenegál lövészek után 9 hónappal meg is születik az első magyar Szerecsen gyermek. Ez csak anekdóta, tehát mindenki jól van ebben. Igen. Horthy Miklós. Ugye amikor Horthy Miklós elvállalja a fővezérséget, szerintem egy elképesztő nehéz helyzetben van. Nem vázolom most, mert lassan lejár az időnk. Horthy Miklós egy kiváló katona, aki ugye azt a rendcsinálás, fehérterről, stb. Elnézi, segíti, pártolja, megakadályozza. Ő ugye mindig egy ilyen igazságtevő ember próbál lenni, ő egy admirális. Egy valamit nem ért Horthy Miklós, a politikát. Horthy Miklósnak az a nagy problémája, hogy amikor az ő katonai és konszolidáló küldetése lejár, nem tudja azt mondani, hogy uraim, rendezzük a magyar államformát, király vissza nem jöhet, én nem lehetek király, mert református vagyok, ugye ez sem egy egyszerű dolog Magyarországon, oldjuk meg ezt az alkotmányos válságot, oldjuk meg ezt az egész problémát, hogy mire várunk tulajdonképpen. Horthy ezt nem tudja keresztülvinni, még hogyha vannak is gondolatai, és tulajdonképpen a rendek és a magyar arisztokrácia, akit ugye Szegfű aztán neobarokk világnak nevez, nem érdekeltek abban, hogy azt a Magyarországot összerakni, felépíteni újra, ne legyenek ezek a zavaros ügyek, és mit kezdjünk a múlttal, hogy ki a hibás? Ők. Ebből lesz a második világháború a mi számunkra, Magyarország számára. Nincs egyetlen politikai erő se, amelyik a revízió nélkül pályára léphetne, és ugye ebben most nem menjünk bele, de a magyar revíziós ötletek, törekvések, politika és retorika miatt a kisebbségi magyarság és az erdélyi magyarság abban az időben rengeteget szenvedett. Az egy nagy, tehát például a Radamer Lordnak az egész magyar revízió támogatása az az erdélyi magyar értelmiségnek, papságnak egy iszonyú teher volt. Mert miben van az ember? Van egy iszonyú pici magyar állam, van egy nagy világközvélemény, és az a világközvélemény, és az a kicsi magyar állam azt várja, hogy mi erdélyi magyarok álljunk valahova. Tőlem a román azt várja, hogy lojális állampolgár legyek. Akkor. Most már azt se várja. Radamer Lord ugye igen, még personál uniós ötletek is voltak még, hogy Radamer lesz a király, meg hasonlók. A magyar állam pedig tulajdonképpen azt várja, hogy tartsak ki, vagy lázadjak fel. Nem csoda, hogy tulajdonképpen a magyar értelmisége java része ebben a fajta nyomásban tulajdonképpen felőrlődik. És ez egy nagyon súlyos. Ugye Erdélyből nem akkor jönnek el az emberek, amikor a legnehezebben, akkor jönnek el, amikor lehet. Ki jön el? A képzett, olvasott, tájékozott, mozgékony ember. Mi parasztok ott maradunk. Meglátjuk, hogy mi fog történni. Én erről írtam egy regényt. Ennek a regénynek, most már tudom, az volt a célja, hogy én erről szabadon és lazán és nyugodtan tudjak beszélni. Én a magam számára Trianont megbeszéltem. Ha majd még írnak legalább 10-en, 20-an, 50-en regényeket erről, jobbakat, mint én, akkor sokkal könnyebb lesz. Ugyanis, hogyha valamiről történetet tudunk mesélni, ha valamiről van vicc, ha valamiről van anekdóta, ha valamiről csak úgy nyugodtan tudunk beszélni, mert van róla egy regény, gondolj bele a Jókainak a Kőszívű ember fiai abban az időben, amikor bakrendszer van és kiegyezés körül vagyunk, hogy lehetett erről beszélni és lehetett olvasni, nem értett vele mindenki egyet,
és eltartott hosszan, vagy ahogy ugye Görgeinek már nem esünk neki, hogy áruló volt-e Görgei, és ha te árulónak tartod, vagy nem tartod árulónak, akkor most itt megfojtalak, pedig volt egy ilyen idő is, ugye Vörösmarty egy olyan átkot mond rá, hogy attól aztán aki azt kibírja, na, ő kibírta, és azt gondolom, hogy Trianonnal is el kell valahova ide jutni. Na gondolom, hogy még egy ilyen 100 éve, most ráérünk, igazán nem sietünk már sehova. Körülbelül eljutunk ide, és onnantól majd lehet belőle rockoperát írni, mint az István a királyból. Addig nem. Amíg ezt végig nem beszéltük, és amíg el nem mondtunk erről mindent, és amíg el nem sírtuk, és meg nem egyeztünk azon, hogy mit gondolunk erről, és szabad-e nekem ezt gondolni, és azt gondolni, szabad-e nekem így viszonyulni hozzá, vagy sem, szabad-e nekem valamelyest románként, magyarként, ugye Trianonról beszél, románul Trianon, ugye megjelent, amit az Élet és Irodalomban az erről írt cikkemet átvette a Dilemmávéke című román folyóirat. A magyarok néhányan nekem ugrottak, a románok élvezték. Igen, azt gondolom, hogy lassan eljutunk ebbe az irányba. Ha nem sikerül ebbe az irányba eljutni, akkor 100 év múlva is itt fogunk sírni. Vagyis nem itt, hanem ott. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Ne vegyék fenyegetésnek, de most a II. Világháborúról írok regényt, úgyhogy nem tudom, 45-ben lesz majd évforduló, vagy nem tudom mikor, úgyhogy